Hát jó estét kívánok! Nagyon nagy szeretettel köszöntelek benneteket, köszöntök mindenkit. Azért kell nekem bevezetnem az előadást, mert Szász Péter, akinek az alapítványa szervezte ezt az előadást, ő megbetegedett időközben, és nem tud itt lenni. Hát nagyon nagy szeretettel köszöntöm az előadó urat, Coulombe-ot, és hát ennek az apropója az volt valójában, hogy nekem egy könyvkiadóm van, az Őskép könyvkiadó. Én elkezdtem foglalkozni katolikus irodalommal, katolikus könyvek kiadásával, így ismerkedtem meg Péterrel. Elkezdtem itt előadásokat szervezni a József Judit galériában. Egyebek között katolikus hittel, katolikus egyházzal kapcsolatos előadásokat. Itt Coulombe barátunk jelen is van, aki tartott ismerít előadást. És így került ez az előadás ide a József Judit galériába, aminek én nagyon örülök. Én próbáltam megszerezni azt a könyvet, amit az előadó úrnak a Magyarországon megjelent talán egyetlen könyve, amit a Jeris kiadó adott ki, ugye aki meghalt közben, és nem tudtam megszerezni a kapcsolatot, úgyhogy sajnos ilyen formában irodalom nincsen, nem áll rendelkezésünkre. Az előadás pedig, amit nyilván tudtok, az előadó, aki amerikai katolikus történész, közíró, nem teljesen ismeretlen nyilván előttetek. Bő 10 éve jelent meg ez a bizonyos könyv, Krisztus helytartói címen, a pápák történetéről. Sajnos ebből én már nem tudtam ugye szerezni. És hát most pedig az egyház és az állam viszonyrendszerének hagyományos keresztény szemlélete címmel fog előadást tartani. Az előadás felvételre kerül, ugye angolul fogja elmondani és fordítani fogják, és felvételre kerül, amit majd később természetesen meg is lehet nézni a YouTube-on. Akkor én fel is kérem nagy szeretettel, hogy tartsam a presentation. Well, nos. Well, good evening, gentlemen. I see no ladies among us. Jó estét, uraim! Hölgyeket nem látok. Was one. Volt, igen, bizony. Good evening also, young lady. Jó estét, fiatal hölgy! Well, they do say that translators are traitors. Azt mondják, hogy a fordítók, a tolmácsok árulók. I hope this won't be true tonight. Azt remélem, hogy ez ma este nem lesz igaz. The topic we have before us, altar and throne. Az a téma, hogy az oltár és a trón. Is of course an extremely complex one and takes up the biggest part of the history of the West. Egy nagyon összetett téma, és a nyugati civilizációnak egy nagy részét ezt teszi ki. But what we are going to focus on are concepts. De hát a fogalmakon fogunk összpontosítani. Of a large, all-encompassing nature. Amik átfogó természetűek. Rather than trying to defend it or inkább hogy megvédjük, vagy or trying to, shall we say, discredit its opponents. Vagy ezeknek az ellenzőit próbáljuk hát hitelteleníteni. Its opponents have done a marvelous job of discrediting themselves. Azokat, akik ezt ellenzik, már önmagukat nagyon jól lejáratták. By virtue of the fact that they have shaped the world we live in. Azért, mert hát ők alakították azt a világot, ami manapság élünk. And if you think that's not the case, well, just enjoy. És ha ezt nem így hiszed, akkor hát egyszerűen csak élvezd az előadást. Now, the concept of Christian monarchy has to start with Christ the King. A keresztény monarchizmusnak a fogalma maga a Krisztus királlyal kezdődik. As with your own holy crown of Saint Stephen. Ahogy Szent István szent koronájával. The cross is the ultimate throne. A kereszt a végső trónus. Now, in his 1926 encyclical Quas Primas, az 1926-os encikliában Quas Primasban, Pope Pius XI wrote 11. Pius azt írta, hogy not at all, that Christ was king for 3 reasons. Hogy Krisztus király 3 oknál fogva. 1, by descent. 1, származása miatt. Humanly speaking, he was the rightful heir of David. Emberileg ő Dávid király jogos utódja. Both on his mother's side, mind anyai, and his legal father's side. És a törvényes édesapja oldalán. Secondly, másodszorban, he was king by virtue of his role in creation. A teremtésben vett szerepe miatt is király volt.
Thirdly, Harmadszor, by right of conquest. a győzelem útján. What was that conquest? It was his death on the cross. Mi volt az ő győzelme? A kereszten elszenvedett halála. By virtue of having redeemed us all, he made us all his subjects. Azzal, hogy minket megváltott, mindnyájunkat az alatvalóivá tett. Now, in every good king that has ever lived, you could see to some degree a reflection of Christ. Minden jó királyban, aki valaha élt, valahol látjuk Krisztus visszatükrözve. Whether it be in his mercy, Irgalmánál fogva, in his justice, igazságánál fogva, or in his self-sacrifice. vagy az önfeláldozásánál fogva. This is why, again, as with the crown of St. Stephen, as with the Holy Orb, Ugyanúgy a Szent Kereszt mellett ott van az országalma, the cross is there. ami szinte fölött ott van a kereszt. You'll see it in all the crowns of Christendom, one way or the other. A keresztény királyságok összes ilyenén lehet ezt látni. This I should have said this before, but parenthetically, if someone would warn me when it's 35 and then 40 minutes, I'd appreciate it. Jó, szóval 35-40 percnél szóljunk. All right, Right. we got about half hour. Excellent. The first concept to look at then, after that of Christ the King, is the idea of Christendom. Szóval Krisztus király fogalmát követően maga a keresztény világ, a keresztény királyság, a keresztény civilizációt kell fogalomként beszélni arról. The Res Publica Christiana. A Res Publica Christiana. That was like Magyar. All Christian countries, just like all Christian peoples, form part of a single unity. Összkeresztény ország, ahogy az összkeresztény népek egy egységben valók. It's certainly true that there is schism and all sorts of conflicts and so on. Bizony van szakadás, mindenfajta konfliktus, stb. But from the time that the Emperor Theodosius the Great made baptism the entrance into Roman citizenship, De onnantól, hogy a nagy Theodósz a kerességet tette előfeltétel annak, hogy valaki római polgárá váljon, onnantól there has been a connection between the church and the empire that all the bizarre occurrences of history cannot completely efface. van egy kapcsolat az egyház és a birodalom között, ami a történelem viszontagságai nem tudnak eltörölni. Now this is not to say that unity is supposed to be the kind of unity we think of today. Most ez az egység nem olyan, amire ma gondolunk, feltétlenül. The unity of the EU, Az Európai Unió egysége, the United States, Egyesült Államok, or God forbid, the Soviet Union. vagy hát Isten kiméljen a Szovjetunió egysége. Nevertheless, it is important to remember that all Christians, especially all baptized Catholics, are members of one body. De mégis emlékezzünk, hogy valamennyi keresztény, különösképpen valamennyi katolikus egy testnek a része. And this is why the role of the emperor has been so important in our history and has an important role even in theology. Ezért van, hogy a császárnak nagyon nagy szerepe volt a történelmek során, és a teológiánkban. So late as 1955, there were relics of this in the Roman Missal. 1955-ig még ennek a maradványai, idézőjelben erekjei még található voltak a római misekönyvben. In the prayers for the emperor on Good Friday, Holy Saturday. Nagypéntek, nagyszombati imádságokban, ahol a császárért voltak imák. Now, obviously, the history of the imperial idea is a very, very long one. There are many, many permutations. Szóval a császári a birodalmi elképzelésnek nagyon-nagyon sok alfajai vannak. And certainly it has been the cause of a great deal of conflict and bloodshed. És bizony nagyon sok vérontás és viszály, és hát itt jelen van. But of course that's true of every other idea in the mind of man.
De az emberi fogalomtárnak minden más fogalma is hát ezzel van átszőve. I'll just say here parenthetically Zárójelben, that you'll often hear, for instance, of how terrible it is that there have been all these wars in the name of religion. hát sokszor mondják, hogy milyen rosszak voltak ezek a sok háborúk, amik a vallás miatt voltak. And you'll have been told how terrible it is that all these people have died because of a belief in God. Hogy milyen rettenes, hogy ennyi sok ember halt meg az Isten hite miatt. But if I were to take that kind of thinking, if I were to believe that kind of thinking, De azt a gondolkodásmódot elhinném, then I should have to look at the fact that far more millions since 1775 have died in the name of freedom. akkor valóban 1775 óta sokkal többen haltak meg a szabadság gondolata eszméje miatt. The American, the French, the Latin American revolutions, Az amerikai, francia, latin-amerikai forradalmak miatt, the revolutions of 1848, az 1848-as forradalmak miatt, both world wars on all sides, mindkét világháború, mindkét oldalról, and just about every single conflict since 1945 on all sides. és tulajdonképpen minden konfliktus, minden oldalról 1945 óta. So if I were to take that thinking literally, I would have to say Szóval ha ezt a fajta gondolkodást szaván fognám, szó szerint érteném, akkor azt kellene mondanom, hogy that this freedom is a far bloodier God than any other mankind has ever worshipped. hogy a szabadság istene, úgymond, sokkal véresebb Isten, mint bármilyen Isten, amit az emberek valaha imádtak. Fortunately, I don't think that line of reasoning is any good at all. Hát szerencsére ezt a fajta gondolkodásmódot nem hiszem, hogy ez egyáltalán valamit ér. All a lot of nonsense. Ez mind baromság. Nevertheless, the imperial idea is key to understanding the theory of Christendom. Mégis a császári birodalmi ötlet, elképzelés, fogalom a keresztény világot, hát szükséges, hogy ahhoz megértsük. But we'll leave it to hang in the air and you could research it further on your own. De ezt egy pillanatig félretesszük, annak érdekében, hogy mindenki utána járjon maga. Because the next idea is the idea of the nation. Mert utána van a náció, szóval a nép fogalma. Every single Catholic nation Minden katolikus, akkor most használjuk azt a szót, hogy ország, most én mondom, and for that matter, every Orthodox nation és minden ortodox ország has its own sort of, its own van a saját religious mission, vallási küldetése, its own particular religious narrative. a saját vallási narratívája, elbeszélése. France is the oldest daughter of the church. Franciaország az egyház legidősebb lánya. Spain is the evangelizer of the West Indies. A Spanyolország a nyugat, szóval a Karib és az új világnak az evangelizátora. Portugal, the evangelizer of the East Indies. Portugália meg a keletnek az evangelizátora. And most especially Hungary, the Apostolic Kingdom. És Magyarország az apostoli királyság. Having spoken about universality, we have to say that the national is also very precious. Most, hogy az egyetemesről beszéltünk, arról kell beszélni, hogy a nemzeti, az országi is nagyon értékes. But there is a danger. De van veszély. And the danger, unfortunately, is often a siren call to those of us on the right. És ez a veszély nagyon sokszor itt szó szerint a sziréna, szóval egy hívószó számunkra a jobb oldalon. The easy temptation to fall into Könnyű abban kísértésbe esni, hogy is to think that the value of the Catholic Church and the Catholic faith a katolikus egyház és hitnek az értéke az, is as the incarnation of the spirit of my particular country. hogy az én országomnak a különös megtestesítője. Actually, the opposite is true. Ennek az ellenkezője igaz. The value of my country Az én országomnak az értéke is in proportion to its reflection of the faith. arányaiban van annak, hogy a hit arányaiban van. If my country acts as a
purveyor of the faith, as a guarantor of the faith, Ha az én országom a hit továbbítója, biztosítójaként viselkedik, cselekszik, to that degree, she is good. annak arányaiban, értékében jó. But to the degree that she is not, De amennyiben nem, she is not. nem. Kind of like with individuals. Tulajdonképpen úgy, mint az egyének. So, having said all of that, the traditions of the nations of Catholic Europe Katolikus Európa országának a hagyományai, are all monarchical. ezek mind hát királyságiak, szóval monarchisták. I fell into the making the noun out of a Latinism here. So mind a királyságot tükrözik. He's Canadian. Sorry. How did you know that? What's that? How did you know that? I can hear it in your Magyar. There you go. Oh. In his English, he sounds like American, but in Magyar, he's Canadian. Peter told you. Peter told you. All right. You don't know that. All right. So, moving right along. Tovább. Haladunk tovább. Every Catholic nation Minden katolikus ország has its own history and tradition of coronation. van a koronázásnak a saját hagyománya és története. The rites of coronation, A koronázási rítusok, and I almost don't have to tell this to an Hungarian és audience, bizony egy magyar hallgatóságnak ezt nem kell, szinte nem kell elmondanom, are key to the sanctity of Catholic monarchy. ezek kulcsok a katolikus királyságnak a megszentelődéséhez. But it's important to bear in mind that this is true not just in Hungary, De bizony ez nem csak, ezt tartsuk észre, és nem csak igaz Magyarországon, but with the Poles, the French, lengyelek, franciák, and until the past couple of centuries anyway, the Spanish. és hát sajnos ez pár évszázadokig a spanyolokra is igaz volt. And each of these coronation rites across Europe have ceremonies that are particular to that country. És ezek az összkoronázási rítusok Európa szerte vannak részei, amik különösek ahhoz az országhoz. Just like the heaping of the earth of the Hungarian counties. Például a magyar megyéknek a földjének a fölhalmozása, is to the Hungarian. ahogy az magyarok számára egy különlegesség. With the Polish coronation ceremony, for instance, A lengyel koronázás például a knight in armor egy lovag páncélban would literally fall from his horse to symbolize the death of the old king. szó szerint leesne a lováról, hogy jelképezze ebből az öreg királynak a halálát. But what was common to all coronation rites were three elements. De 3 elem volt, ami az összkoronázási rítusban közös volt. The first was the anointing. Az első a felkenetés. For our purposes, the most important. Ez számunkra a legfontosabb. With a few countries, France, England, and a couple of others, Egy pár ország, a Franciaország, Anglia, this was done with chrism. ezt krizmával tették. With most, it was done with the oil of catechumens. Más országokban a katekumenek olajával tették. And that's important because you'll have heard the phrase of the Catholic people as being a royal priesthood. Mert ugye hallottatok azt a kifejezést, hogy mi királyi papság vagyunk. That is being expressed perfectly in this ceremony. Ennek a szertartásnak, szóval ebben a szertartásban tökéletes kifejezésre jut. Then, of course, comes the coronation, Akkor maga a koronázás, the actual placing of the crown on the head. hogy ténylegesen oda helyezik a koronát a fejre, Well, just as with your own holy crown, ugyanúgy, ahogy a szent koronával, all the crowns of Europe have a particular history of their own. minden európai koronának van egy saját története. The Hungarians are particularly blessed that they have never lost sight of theirs. Különlegesen áldottak a magyarok, hogy soha nem felejtették el a sajátjukat. The third element, which is in some ways the oldest, is the acclamation. A harmadik elem, ami talán a legrégebbi, a kihirdetés, felkiáltás. This is where all the great men of the realm, the bishops and nobles and guilds and all the rest,
ahogy proclaim the new sovereign. az országnak az előkelői, a püspökök, az urak, a cégek elfogadják, felkiáltanak az új uralkodójukhoz. In many, try not to cough into the microphone. You want some water? Yes, please. Can I give that? Just I need two hands. It's okay. It's a gentleman. Your speaker is still on. So that's good. He ruins his voice. I don't have to ruin mine. Switch. So I can offer you this. Oh, God bless you. Thank you. Thank you very much. Hold a strap some moment. I'll take it right after. Majd az előadás követően. Köszönjük. Take it now, he says. Okay. All right. It's not optional. Okay. I'll do as I'm told. Thanks. Engedelmeskedik. All right. All right. Well, You need the water? Do you want to hold the water? no, no. All right. All right. So, The water and the extraction is not compatible. The water and the extraction is not compatible. You don't have to use water. So you got to put the water down. all right. All right. We're back on track. Nos, folytassuk. So the coronation rite also encompassed in many countries one other element. Nagyon sok országban a koronázási rítus még egy elemet foglalt magába. And that was either the application with or the presentation of spurs. A sarkantyú, hogy vagy átnyújtották, vagy felruházták a sarkantyúval. Because the king is also the head of his country's chivalry. Mert hogy a király az országának, a lovagságának is a feje. Again, varies wildly from country to country. Igen, bizony itt is nagyon nagy különbségek vannak országról országra, voltak. Nevertheless, the commonality is there. Minden esetre ott van ez a hasonlatosság. Now, in some coronation rites, you would have a particular blessing for the queen. In Hungary, of course, the Bishop of Veszprém would crown the queen. Egyes országokban volt egy különleges áldás a királyné számára. Magyarországon persze természetesen a veszprémi érsek volt az, aki megkoronázta a királynőt. But in Bohemia, the Queen of Bohemia was crowned by the head of the canonesses in Prague. De Prágában, Bohémiában a királynőt a női kanonok rendjének a főnöket koronázta meg. So, we've gotten the king crowned. Now what? Nos, megkoronáztuk a király, mi következik? Every royal household had an ecclesiastical household that was an important part of its regular function. Minden királyi udvartársnak volt egy egyházi udvartartás, ami szerves része volt a működésének. The royal chapels that you'll see across Europe Királyi kápolnák Európa szerte, were very often used daily. amiket hát szinte naponta használtak. In fact, it was expected of most kings that they would hear mass daily. Sőt, legtöbb királytól elvárták, hogy naponta hallgasson szentmisét. In the case of some, like Louis XIV, the hearing was about all they were able to do most of the time. Egyes királyok esetében, például 14. Lajos, hát körülbelül csak ennyire telt, hogy meghallgatta. But nevertheless, whether they were good or they were bad, whether they were personally religious or not, the Catholic king was supposed to set an example of some kind to his people. De akár hívő volt, nem hívő, jó volt vagy nem volt jó, a katolikus királytól elvárták, hogy valamelyik példa legyen a népei számára. And so you would find all of the, for instance, if you go to Gödöllő today, did I say that right? Pretty good. Szóval például, ha ma elmegyünk Gödöllőbe, The local parish, of course, was endowed by the king. ottan a helyi plébániát a király látta el, And you see that again all over Europe in literally almost every adjoining parish church, any palace or royal residence is filled with royal gifts. és ezt látjuk szerte Európában, hogy a legközelebbi plébánia úgymond király adományokkal van tele. And of course, there were royally endowed abbeys.
És voltak persze királylag adományozott apátságok. And in several countries, the king was actually considered a canon of one or another cathedral. És egyes országokban maga a király kánonként szerepelt, kanonokként volt bejegyezve valamelyik káptalanban. But so far, we've been dealing purely with religious life. Most eddig csak a vallási életről beszéltünk. I'll have a couple of more points to say, and then there are a couple of other things we have to look at in terms of the structure of the state. De még egy-két dolgot szeretnék említeni, és utána az állam apparátusról kell beszélnünk. One of the reasons why religion played such a big part in the life, in the everyday life of the Catholic monarch, regardless of his personal probity. A saját hajlamaitól függetlenül mégis azért játszott olyan nagy szerepet a vallás a katolikus király életében, is that the king was seen as the partner of the church. Mert a király az egyháznak a partner, társa volt. In leading his subjects to heaven. Annak érdekében, hogy az alattvalót a mennybe vezesse. The church's job was very, very specific, obviously. Az egyháznak természetesen egy nagyon specifikus, különös küldetése volt. But as you may have noticed, when people are either starving or being attacked, they don't look after their religious life very well. De hogy észrevehető, hogy az embereket, ha támadják, vagy ha éheznek, akkor nem feltétlenül annyira vigyáznak a vallási életükre. So it was up to the king to attempt to provide the temporal situation against which it would be easier for his subjects to work out their salvation. Szóval a királynak volt az a feladata, hogy a úgymond világi helyzetet megoldja, a világi dolgok után lásson, hogy az emberek tudjanak munkálkodni az üdvösségükön. Now, that being the case, I'll also mention at this point that, again, I don't know if this will be the case in this audience. Nos, ha ez igaz, nem tudom, hogy ez igaz itt a jelenlévő hallgatóságnál. But what I'm going to say about the nature of the state refers really to medieval Catholic monarchy rather than to the so-called absolutism of the Baroque. Ez, amit most elmondok, az inkább a középkornak, a középkori királyságokra vonatkozik, inkább mint a barokkornak az abszolutizmusára vonatkozna. I have to say so-called absolutism. Úgy azt kell mondanom, hogy úgymond abszolutizmus. Because no monarch of that time mert akkor semmelyik király had the ability to change the definition of human life. Nem volt képes arra, hogy az emberi életet másképp határozza meg. Or the nature of marriage. Vagy például a házasság természetét megváltoztassa. This was reserved to the absolute republics of the 21st century. Ez ugye a 21. század köztársaságaira vonatkozott. Vagy hát ők tették. Who did not produce nearly as beautiful art. Akik hát szóval a művészetet, amit termeltek, hozzá sem hasonlít. Just thought you'd notice. Anyway. Talán észrevettétek. Seriously, the point to remember is that, first and foremost, is that just as the idea of Christendom was sort of vague in the Middle Ages, the idea of the empire was vague. Szóval emlékezzünk arra, hogy ahogy a középkorban a keresztény birodalom, illetve maga a birodalom fogalma egy kicsit homályos volt, so too was the notion of the state itself. Maga az állam fogalom is egy kicsit homályos volt. Ironically, the best example of what the medieval state really looked like. Ironikusan a legjobb példa arra, hogy nézett ki a középkori királyság, is the modern church. A modern egyház. I don't mean to say that everyone were priests and nuns. Ez nem azt akarom mondani, hogy mindenki pap és apáca volt. What I mean is that you had all sorts of different bodies. Hogy különböző testületek voltak. Religious orders, dioceses, universities. Rendek, egyetemek, egyházmegyék. Guilds. Cégek. Confraternities. Testvéri társulások. Társulások. Confraternity? Confraternitás. Jó, confraternities, yes.
a myriad of corporations and groups and bodies Szerteágazó különböző testületek, csoportok, whose major unity was through shared loyalty. akinek az egysége a közös hűségben találtatott. Now, to look on a very, very basic level, Nagyon alapszinten vizsgáljuk. after the breakdown of the Carolingian Empire, Mikor a Karoling királyság birodalom szétesett, you had the emergence, of course, of feudalism. akkor ugye a feudalizmusnak a kialakulása következett. The cities were shrunken. The remaining Roman cities were shrunken. A maradék római városok összezsugorodtak, And very often the local bishop was the top temporal officer there. és nagyon sokszor a püspök volt a világi fej is. And of course the countryside was divided up amongst the various feudal lords. És a vidéket a különböző feudális urak osztották szét. Greater and smaller in a chain from the lowest baron to the highest duke. Kisebb-nagyobb láncszemekben a kis bárótól a hercegig. But again, with the specifics varying wildly from place to place. De annak ellenére, hogy a részletek között nagyon sok különbség volt helyről helyre. As the Middle Ages wore on, the cities became increasingly prominent, Ahogy haladt a középkor, a városok előkelőbbek lettek, and the merchant guilds, the craft guilds, and if they had the patricians, és a kereskedelmi cégek és az iparcégek és a város előkelőségei, ha voltak, tended to edge out the bishop and take the dominant role in governing the cities. hát kiszorították a püspököt, és átvették az uralmat a városokban. These cities in turn became almost independent city-states. Ezek a városok szinte városállamok váltak. Like the imperial free cities of the Holy Roman Empire, Például a német-római birodalomnak a szabad királyi városai, the good towns in France, a Franciaország jó falvai, and the royal free towns in Hungary. és Magyarország szabad királyi városai. Very different in details, Nagyon nagy különbség így hát a részletekben, but similar in generalities. de általánosságokban hasonlítottak. As we know, the story of the later Middle Ages was the slow growth of the modern state. És ahogy tudjuk, a késő középkornak a története, a modern államnak a kialakulásának a története. And that growth eventually culminated in, well, sorry to say, És ez a növekedés sajnos oda jutott, sajnos azt kell mondani, the Reformation. a reformációban. And that Reformation in turn saw the church reduced És ez a reformáció látta az egyházat lekicsinyítve, to a mere arm of the state in Protestant Europe, hogy protestáns Európában az államnak egy ágazatává vált, and to accepting a lot more government control in Catholic Europe. és katolikus Európában sokkal több állami beavatkozást kellett elfogadnia. Sadly enough, one of the most grotesque examples of the latter was, of course, Joseph II. Szomorúan ennek a egyik leggroteszkabb példája második József volt. Having said all of that, however, there are three lessons we can draw from this history that I've gone through. De minden esetre ezt elmondva, mégis 3 tanúság van abból, amit most én elmondtam. The first is the difference between authority and power. Az a különbség a hatalom és hogy fordítsam, erős a hatalom között. Igen, az autoritás és a hatalom közötti különbség. I'm just looking for the best word. All right, I trust you. I trust you. I remember the, parenthetically, I remember giving a talk in Serbian. Egyszer Szerbiában, you gave the talk in Serbia or in Serbia? Translating. Hogy akkor egyszer szerb nyelvre fordították, On a similar topic. hasonló témán, I don't think the translation was that great és nem hiszem, hogy nagyon jó volt a fordítás, because an old lady told me afterwards she had no idea chickens laid potatoes. mert egy öreg asszony utána is fogalma sem volt, hogy egy csirkék krumplit tojnak.
So I have to trust him completely. Hogy bennem teljesen, és a csirkék nem tojnak krumplit. I've just actually told them that chickens do not lay potatoes. Yeah, well, yeah, we wouldn't want any confusion No, here. I want to destroy my credibility anymore. All right. Now, the medieval Catholic king, A középkori katolikus király against the backdrop of institutional chaos that I've painted, az intézményes, az a káosz, az intézményes káosz háttérrel, amit most én felfestettem, had authority, but not much power. hatalma ugyan volt, de kevés ereje. A good king was like an orchestra leader, Egy jó király olyan volt, mint egy karmester. in that he was able to bring together the various bodies of state in some sort of harmony. Hogy az állam különböző testületeit valamilyen összhangba tudta összehozni, összehangolni tudta. Rather as a good pope can. Ahogy egy jó pápa is teheti. But with a bad king, De egy rossz király he might make life miserable for his immediate circle. lehet, hogy a közvetlen köre számára nyomorúságosá tudta tenni az életüket, But what you had in the rest of the country was not despotism, but anarchy. de igazán nem despotizmus volt a ország szerte, hanem anarchia. Hence the robber barons and all that kind of thing. Láss rablóbárók, stb. The difference between our system today and that system of long ago A különbség a mai rendszerünk és az a régi rendszer között az, is that then authority was concentrated in the king and the church, hogy akkor a hatalom a király és az egyház kezében volt, ott központosult, and power was scattered és az erő szerte szét volt, amongst the nobility, the religious orders, the guilds. a and this and nemesség, that. cégek, vallási rendek között. In our system today, A mai rendszerünkben power is concentrated. az erő központosult. Authority is diffuse. És az autoritás, a hatalom az, ami hát szét van szórva. When I say I rule in the name of the people, Mikor valaki azt mondja, hogy én a nép nevében uralkodom, what does that mean? ez mit jelent? Not much. Nem sokat. In this particular case of ours, in the modern state, I don't say in Hungary, but in the modern state, A mi bizonyos esetekben, a modern államban, nem tudom, hogy ez Magyarországra igaz, power is supreme and authority is nearly meaningless. az erő minden, és a hatalom, az autoritás igazán jelentéktelen. The second lesson we can learn A második dolog, amit tanulhatunk, is that you could say you have separation of church and state. elmondhatjuk, hogy hát külön van választva az állam és az egyház, Well, you might have separation of my church from the state, de lehet, hogy az én egyházamat ugyan elkülönítették az egyház, elválasztották az államtól, or your church from the state, hát vagy a te egyházadat választották el az egyháztól, or their church from the state. vagy Amaznak az egyházát. But every society has an animating philosophy that fulfills the place of a state church. De minden társadalomnak van egy társadalom filozófiája, ami élteti az egyház helyet. With the Soviets, it was communism. A szovjetek számára az a kommunizmus volt. There is no God and Lenin is his prophet. Nincs Isten és Lenin a profétája, And so it is in the modern West. és ugyanez van a modern nyugaton. Like any other state church, Mint minden más államegyház, it serves to give legitimacy to the ruling class a legitimitást ad az uralkodó osztálynak, and to lay down the laws that we all pretend to abide by. és lefekteti úgymond a törvényeket, amiket azt játsszuk, hogy ezeket követjük. But it's very difficult to define in the West. De nagyon nehéz meghatározni nyugaton. You could call it secular humanism. Szekuláris humanizmusnak nevezzük, You could come up with all sorts of names for it. más neveket kitalálhatunk. But because it's so vague, De azért, mert olyan homályos, you generally only become aware of it when what's the word in English? trespassed? When Transgressed? you transgressed. That's the word I Transgressed.
You generally only know it when you've transgressed. Igazán csak akkor veszük észre, amikor hát átlépjük a határt, mikor vétettünk ellene. But then I guarantee you the punishment will be severe. De akkor garantálom, hogy akkor a büntetés súlyos lesz. Now, having said that, there's a third Ezt elmondva van egy harmadik, lesson, and then I will draw to my conclusion. és akkor összefoglalom és befejezem. The third lesson to be learned A harmadik tanulság, is that every society has the rulers and the ruled. hogy minden társadalomnak vannak az uralkodói és az uralkodottak. What makes one society different from another Ami megkülönbözteti az egyik társadalmat a másiktól, is the nature of that rulership az az uradalomnak, az uralkodásnak a természete. and the established faith which they serve. És azt a megalapított hitet, amit szolgál. For myself, I would rather be ruled by a man I could not vote for Én személyesen, inkább azt választanám, hogy valaki olyan uralkodjon fölöttem, akiért nem tudtam szavazni, but who thought he would fry in hell forever if he ruled me badly. de aki azt gondolta, hogy örökké rohadni fog a pokolba, ha rosszul uralkodott fölöttem, Then by someone for whom I voted, mint olyan, akiért szavaztam ugyan, but saw me merely as a cow to be milked. de azt látta, hogy én csak egy tehén vagyok, akit fejni kell. But that's just me. De ez csak én vagyok. In truth, again, Hungary is a bit different, but I'm speaking specifically of the West and of the United States, Western Europe. Magyarország más, de most a nyugatról, a Nyugat-Európa, az Egyesült Államokról beszélek. We have evolved an illusory system. Kialakult, We have evolved an illusory. egy szemfényvesztő rendszer alakult ki, that conceals these facts common to all societies. ami ezeket a tényeket, ami minden társadalomra igaz, elrejti. As a result, we have ruling classes which are completely irresponsible, Ezért van egy uralkodó osztály, aki teljesen felelőtlen, and a state religion which, as I've said, is nearly indefinable. és egy államhit, ami meghatározhatatlan. This is not a system that can long endure. Ez nem egy olyan rendszer, ami hosszan élhet. Which brings me now to my conclusion. Így akkor összefoglalva, The Catholic faith is the means of salvation for all of us as individuals. a katolikus hit mindnyájunknak az üdvösségének a módja, mint egyének. But it is also the means of saving societies if they are to be saved. De a társadalom megmentésének az eszköze, amennyiben megmentésre szorulnak. As you look around your particular country, Ha körbetekintünk saját országunkban, you can see bits and pieces and remnants of a great and Catholic past. akkor egy nagy katolikus múltnak a maradványait szemlélhetjük, Which is the case in all of Europe. ami Európa szerte igaz. To begin the re-evangelization of your own country, Hogy elkezdjük a saját országunknak az újraevangelizációját, do not look at these as the remnants of a glorious past, ne úgy tekintsünk rá, mint egy dicső múltnak a maradványai, but please God, the foundation of a far greater future. de adja Isten, hogy egy sokkal nagyobb és dicső jövőnek az alapjai. And with that, lady and gentlemen, I thank you. És hölgyem és uraim, köszönöm szépen. I'm willing to take questions, however. Lehet kérdezni. Fogad kérdéseket. All clear as mud. Minden olyan tiszta, mint a sár. Ez egy angol kifejezés. I'll start asking embarrassing questions. If I Elkezd remember ő this one. ilyen megszínjeltő kérdéseket feltenni. Questions? Kérdések. So my question is that the system what now we live, it's about because in the age of the Enlightenment, the people thinking that it would be good if we have a better response. So it's when you not choose your leader, but everybody who in the ruling class is because they're born in that station. It's hard to control if everybody there is very corrupt, because it could happen when it's no control of the power. It's usually go very corrupt.
And I'm not saying that today's system, this democratic republic, is a good system, because like if we just see the last 30 years in Hungary, this is one of the most corrupt country now in Europe. Várj, én is elveszítettem a fonalat. You getting this? Most of it, I think. No, my question is that in ideal Catholic society, that what you told, that you rather live in a country with that you are not vote, that what would be the control for, because if you not control something, it usually go in a very wrong way. I think I understand what you mean. You'll need to restate the question in Magyar, though. Ha jól értettem, akkor, mert itten volt egy eszmetörténeti összefoglaló is, de hogy akkor mi gyakorolja a kontrollt a nem választott, de pokoltól rettegő uralkodó fölött. Szóval, hogy igen, ezt látjuk, középkorban is voltak olyanok, hogy voltak tényleg nagyon katolikusok, de ott is nagyon sokszor voltak nagyon korrupt királyok, és nincs semmi kontroll benne, akkor egyszerűen... So who controls the bad king? Ez a kérdés? Who guards the guardian? Who guards the guardians? That is an extremely good question. Ez egy nagyszerű és nagyon jó kérdés. The problem is that we are used to thinking of a state which is all controlling. Az a baj, hogy hozzá vagyunk szokva az, hogy úgy gondoljunk az államról, hogy a mindent ellátó, minden fölött uralkodó állam. And because the state is everything, És mert az állam minden, whether the king is good or bad, az, hogy a király jó-e vagy rossz, is life or death for every individual of the country. ez élet vagy halál kérdése az ország minden egyéne számára. But as I mentioned earlier, before the emergence of absolutism, De ahogy említette, az abszolutizmus kialakulása előtt, in truth, a good king could affect things on a huge scale. egy jó királynak hatalmas befolyása lehetett, But a bad king, except for the people immediately around him, de egy rossz király, kivétel azok, akik a körülötte vannak, really could not affect, other than the emergence of anarchy, which he didn't control. Kizárva az, ha ő előidéz egy anarchiát, az kizárva, could not affect his subjects the way the modern state can. Nem tudta úgy befolyásolni, úgy hatni az alattvalóra, úgy, ahogy a modern állam teheti. So again, if you look at our setup today, I have to say, let me gather my thought a minute. Part of our problem is that we have bought in so deeply into the illusions we've been handed. Az egyik gond az, hogy szóval ezt a szemfényvesztés, ami most zajlik, ezt így nagyon elfogadtuk. In my country, for instance, Az én országomban például. who voted for gay marriage? Tulajdonképpen ki szavazott a homoszexuális házasságra? Who voted for abortion? Ki szavazta meg az abortuszt? Gee willikers, who voted to make all property seizable if the city could find someone to pay higher tax for it? Ki szavazott arra, hogy ha az adott város nagyobb adót fizetne egy magánterületre, hogy az állam azt elfoglalhatja. And yet I have never heard of any monarch that claimed to be Catholic ever able to do any of those things. De én soha sem hallottam egy olyan királyról, aki katolikusnak mondta magát, aki ezt megpróbálta volna, vagy egyáltalán gondolta volna, hogy ő ezt megteheti. We have conceded to the modern state power that in the medieval state would have led to rebellion. Annyi hatalmat átadtunk a modern államnak, amit a középkorban lázadáshoz vezetett volna. Beyond that, I can tell you, to give you one other example, and it's not a comfortable example. Azok még egy példát, ha bár ez kényelmetlen. I have said that the medieval state resembled nothing so much as the church today. Azt mondtam, hogy a középkori állam igazán a mai egyházra hasonlít. In the current attempts of our Holy Father, Szent Atyánk jelen pillanatnyi kísérleteiből to impose his views on various areas. Hát ugye az ő kísérletei, hogy az ő elképzelhetését ráerőtesse bizonyos területekre. He finds it's not as easy as he might have thought.
azt találja, hogy nem olyan könnyen megy, mint talán gondolta. Because every institution is like that. Mert ilyen minden intézmény. So, to answer your question, Szóval válaszol a kérdésedre. in Catholic monarchies as they were, A katolikus királyságok úgy, ahogy voltak, the king, oddly enough, a király, while essential, habár hát szükséges, usually his own personal predilections didn't matter much for the good of his subjects. az ő személyes hajlamai annyira nem számítottak amellett vagy az ellen az ő alattvalói számára. You'll hear in your histories about the very few really evil Catholic kings there were. A történelem során hallunk egy pár nagyon gonosz katolikus királyról. You won't hear so much about the many great saints. A nagy szentekről annyit nem hallunk. And you'll hear nothing about the multiplicity of mediocrities. És a középszerűekről semmit nem hallunk. A rengeteg középszerű uralkodóról nem hallunk semmit. You see, we are so politicized. Mert annyira át van politizálva, We can only think of life in terms of politics. hogy már csak az életet csak a politika keresztül szemléljük. And that in itself is a creation of the Enlightenment. És már ez maga a felvilágosodásnak egy teremtménye. Does that help? Ez segít? So it's what I understand is like a little bit what the libertarians say, that it's a small government would be better with Catholic. Are the libertarians right? Less government, smaller government. Well, I see what you're saying. Yes and no. Igen és nem. Because the libertarians, how do I put this? The Catholic state that I described. Szóval a katolikus állam, amit itt elmondtam, could only work csak úgy működhet, if the vast majority of people ha a legtöbb ember were believing Catholics hívő katolikus volt, and attempted to some degree to follow their faith. És valamelyest próbálta követni a hitét. The libertarian, on the other hand, a libertarian, magyarul ez mi? Libertárius, az most így mondja, a libertárius, úgymond. He takes the individual's own personal whim. Az egyén személyes kívánsága, hajlamát veszi, as the greatest good. Mint a legfőbb jó. And so he says there should be no censorship. Hogy például ne legyen semmi cenzura. There should be no control over prostitution. A prostitúció fölött se legyen semmilyen There should be no control over szabály. Anything. Tulajdonképpen semmi fölött ne legyen semmilyen szabály. If men were angels, ha az emberek angyalok lennének, I would be a libertarian. Akkor én libertárius lennék. But unfortunately, in my experience anyway, de sajnos hát legalább az én tapasztalatom az, hogy we're not. Nem az vagyunk. The libertarians, where I say they're not entirely wrong, are that the modern state is of course much too big. Absolutely. Abban igazuk van a libertáriusok, hogy a modern állam messze túl nagy. But their solution is unworkable. De az ő megoldásuk nem működne. And if it did succeed, we'd really be in for it. És ha sikerülne, hát akkor bizony nagy bajunk lenne. For one thing, I doubt the paper would be delivered. Hát az biztos, hogy az újságot nem szállítanák ki. All clear as mud. So what would you say to Catholic libertarians or anarcho-capitalists or For example, Mr. Woods. Small government guys or Hayek or Tom Woods? Tom Woods? Yes. So is it workable if it's Catholic libertarianism? But then again, that would be just what you just described. You see, that's the problem. I mean, a kérdés afölött volt, hogy mit szól, mert ugye van az Egyesült Államokban egy nagyon nagy és jelentős katolikus libertáriánus mozgalom, hogy mit szól ehhez. You get what they're describing as Catholic libertarianism. Amit ők katolikus libertarianizmusnak mondanak, is inspired by their studies in the Middle Ages. A középkor bizony az ihleti, and ends up being sort of a return to exactly what I've described. De tulajdonképpen, sorry, which part of what you described? About the medieval state.
So valahol, Catholic libertarian, I'm sorry. The Catholic libertarians have based their views on their studies of the Middle Ages. Szóval a katolikus libertárius valóban a középkor tanulmányaira alapozzák az ő véleményüket. And so what they end up with is something very much approximating what I described as the medieval state. Szóval valóban az ő eszméjük az, ahogy én jellemeztem a középkori államot. But they couldn't really say that, could they? Because of the myth of progress. De ezt nem tudják mondani a haladás mitosza a téveszméje miatt. The same is true of distributism. A distributism. Distributizmus. Chesterton, Belloc. A Chesterton és a Hilaire Belloc-nak az eszméről ugyanúgy szintén. And one of the things too, I should point out in this context. Amit most ebben a kontextusban szintén el kell mondani. I've gone on about the medieval monarchies and so on. A középkori monarchiákról, az királyságokról beszéltem. But if you bring it forward, look at the French legitimists, the Spanish Carlists, and so on. De ha a francia legitimisták, a spanyolországi karlistákról beszélünk, stb. For that matter, your own Catholic People's Party in the 19th century, the Zicsis. Vagy a Zicsikről, a 19. századi katolikus néppártról beszélünk. You look at all of these folk, and they were very much loyalty to the crown, loyalty to the church, local liberties. Tulajdonképpen ők is, hogy hűség a koronához, hűség az egyházhoz, és a helyben maximum szabadság. It's the same sort of thing. It's the same family tree, if you will. Ugyanaz a családfa, ha úgy tetszik. I mean, again, another question that always comes in for Catholic political and social activists. De katolikus társadalmi aktivistákra számára mindig egy kérdés. Are the allies that practical work seem to require? Hogy hát szóval a gyakorlati munka milyen szövetségesekre kell, hogy számítson. And their versus their first principles as Catholics. Versus az ő alapelveiket, mint katolikusok. To give you an example from American history. Egy amerikai történelemből egy példa. During the Great Depression, we had what was probably our most creative period of political thinking in the United States. A Great Depression, szóval mi az magyarul? A nagy világválság, köszönöm szépen, a nagy világválság a 1930-as évek alatt az Egyesült Államokban egy nagyon kreatív időszak volt a politikai gondolkodás számára. So at that time, as in the rest of the Catholic world, you had a lot of Catholics trying to apply the social encyclicals, especially Quadragesimo Anno and Quas Primas. Hogy ez időben a katolikusok próbálták érvényesíteni, gyakorlatban átléptetni a társadalommal kapcsolatos enciklikákat, Quadragesimo Anno, illetve a Quas Primas. To the decaying industrial system they saw around them. Az omladozó ipari társadalomra, amit láttak maguk körül. The three most famous Catholic groups of this sort in America during the 20s and 30s. A 20-as és 30-as években a három legismertebb katolikus ilyen csoport were Monsignor John Ryan Monsignor, Dorothy Day and Peter Moran. Dorothy Day és Peter Moran. It's Catholic Action? No, Catholic Worker. Catholic Worker. A katolikus munkás mozgalom. And Father Charles Coughlin. És Charles Coughlin atya. Now, these three quoted exactly the same principles. Ugyanazokat az elveket vallottak. They pointed to the same documents. Ugyanazokra a dokumentumokra hivatkoztak. Their solutions sounded very similar. A megoldásaik nagyon hasonlítottak. But there was a great deal of division and dislike between them. De nagyon nem szerették egymást, és nagyon nagy hasadék tátongott köztük. In my humble opinion, az én szerény véleményem az, this is attributable directly to their non-Catholic allies. Azért, mert ez a nem katolikus szövetségesei miatt volt. So that Father Coughlin, például Coughlin atya, sided with what we would call then the right. Úgymond amit a jobb oldalnak neveznénk, azokkal pártolt. Huey Long's people and all that. Huey Long és ilyen emberekkel. Dorothy Day and the Catholic Worker
Dorothy részről katolikus munkás, sided with mozgalom. what we would then call the left. Azokkal pártól, amit ma baloldalnak neveznénk. These terms are all misleading because now everybody would be to the right by those. Ez ugye kicsit félrevezetők, mert a mai mércéhez képest itt mindenki jobboldal, akkor már szóval az mindenki jobboldalnak számít a mai mércéhez képest. And Monsignor Ryan stuck close to President Roosevelt. Ryan Monsignor az meg Roosevelt elnök párti volt. So they called him the Right Reverend New Dealer. Hogy ugye a Rooseveltnek a New Deal, szóval az ő társadalmi programjának ez volt a neve, az új... New Deal. Utána a töri szakosok a New Deal. Jó, hát akkor az könnyű, a New Deal, és akkor Right Reverend New Deal, szóval a New Deal tiszteletes atyának hívták. So this is a problem for Catholics who would work in the political and social and cultural fields. Szóval ez egy nehézség katolikusok számára, akkor a társadalmi, politikai és társadalmi és politikai területeken szeretne dolgozni. And sometimes you are not given much of a choice as history falls one's way. És hát nagyon sokszor nem lehet választani, ha arra sodor a történelem. If you look at what happened to the European right during World War II, the European Catholic right during World War II. Ha a második világháborút szemléljük, és látjuk, hogy mi történik a katolikus jobboldallal az időben. Do you collaborate or do you resist? Együttműködsz, vagy ellenállsz? Not a decision I would ever want to make. Nem egy olyan választás, amit én bármikor szeretnék tenni. Those who, obviously those who collaborated were discredited, if not destroyed. Akik együttműködtek, kollaboráltak, azok hát hitelüket vesztették, vagy megsemmisítették. Whereas those who resisted were shunted aside in the post-war. És akik ellenálltak, az a háború utáni időszakban meg hát félre állították. To give a good example of this, Egy jó példa. think of how much the views of Adenauer, de Gasperi and Schumann influence the EU today. Hogy nézzük, hogy az Európai Uniót, az Adenauer, a Schumann és a de Gasperinek a szemlélete mennyire befolyásolja a mai Európai Uniót. I'm very, very sad to have to tell you as a historian. Szomorú, mint egy történész, azt kell, hogy mondjam. Sometimes there is no happy way out. Néha nincs a mesének szép vége, szóval nincs jó út. But those people were faced with those decisions. Azok az emberek azokkal a lehetőségek között kell, hogy válasszanak. The fact that we're sitting here now Az a tény, hogy most mi itt ülünk, is a tremendous sign of hope. ez a reménynek egy nagy jele. Because this is very, very important never to lose sight of. És ezt mindig tartsuk szem előtt. Our struggle is in this life. Ez élet küzdelmei. But even if we win, De ha nyerünk is, our reward is not here. hát a jutalmunk nem itt van. That's very, very, very important to think of when you're beginning to get discouraged. Ha kezdünk elcsüggedni, akkor ez mindig jusson eszünkbe. I've mentioned the Catholic worker, and there is something I'd like to quote to you from them. A katolikus munkás mozgalmat már említettem, tőlük szeretnék valamit idézni. The gentleman that runs them in Los Angeles Aki Los Angelesben vezeti őket, has literally been running a soup kitchen since the 1960s. egy leveses konyhát működtet az 1960-as évek óta. Miserable area, the poorest of the poor. Egy nagyon nyomorúságos kerület, a legszegényebb térség ott. 50 years, day in and day out, of never seeing anything better. 50 éve semmi javulás nem tapasztal. So I asked him, how come you never burned out? És kérdeztem, hogy nem éget, hogy miért nincs itt kiégés. He said, if you do this work because you think you're going to make a vast improvement and everything will be wonderful. Ha azért végzed ezt a munkát, azt hiszed, hogy nagyon sokat fog segíteni, és minden jobb lesz, You will burn out. akkor kiégsz. You do it because it is the work God has given you to do. Azért teszed, mert ezt a munkát Isten bízott meg ezzel a munkával. Like breathing, like eating. Mint a lélegzés, mint a táplálkozás. You do it day in and day out. Nap mint nap teszed, And one day, és egy nap one way, valahogy it'll stop. megszűnik. But as long as you've got the strength, De, you keep hitting it. de ameddig van erőd, ütöd.
If there are no further questions, Ha nincs több kérdés, Why do you think that this Christian era started in Theodosius when Constantine the Great won the battle of Bridge and named the Pope Pontifex Maximus? a keresztény társadalmat miért számolja a Nagy Theodósztól, és nem Nagy Konstantinusz és a Milviuszi hittól? what do I think about that? Or Why don't you start counting Christian society from Constantine the Great? oh, you certainly can. Bizony, and lehet the real onnan sense it számolni. does. És valóban, igen. But I didn't mention him because at that point he only legalized the faith. Mert akkor csak törvényesítette a hitet, But Theodosius the Great made it the religion of the empire. de Nagy Theodósz tette a birodalom vallásává. Constantine the Great is considered a saint by our Eastern Rite brethren. A keleti testvéreink, a keleti ritusú testvéreink ugye szentnek tekintik a Nagy Konstantinuszt. And I think it's outside of southern Italy, where they do. I think it's a pity we Latins don't as well. És Dél-Olaszországot leszámítva, kár, hogy mi latinok nem ezt tesszük. I can tell you that I myself would love to see a future emperor who succeeds Constantine, Theodosius, Justinian, Charlemagne. Én nagyon szeretnék látni egy császárt, Konstantinus, Nagy Theodóz, Nagy Károly, aki Nagy Károly ezeknek a nyomán folytatja a munkát, szóval emelkedik. And perhaps even our own Blessed Charles I and Nicholas II. Illetve első Károlyunk és második Miklósunkat. But honestly, and I don't pretend to be able to see the future. I left my crystal ball at home. Otthon hagytam a kristálygömböt, nem látom a jövőt. I'm not a gypsy despite my appearance. Nem, a látszat eredetben nem vagyok cigány. I look like a gypsy. Never mind. No. They have dark skin. Yeah, like me. Anyway. Sötétbőrű, ahogy ő. In the immortal words of Groucho Marx. Hát, ha tudjátok, hogy a Groucho Marx, aki így a 30-as, 20-30-as években ilyen műbajosszal, mindegy, egy amerikai komikus volt. Who are you going to believe, your own eyes or me? Kinek fogsz hinni, a saját szemednek, vagy nekem? Anyway, no, I can't tell the future, but Nem tudom a jövőt, de the beatification of the Emperor King de a császár királynak a boldogálvatása seems to have affected things. egy kicsit hatott a légkör, a dolgokra, úgymond. I was privileged to know his son, the Archduke. Otto herceget, főherceget ismertem, ez a megtiszteltetésért. I met him only twice, Csak kétszer találkoztam vele, and once was at the beatification. és egyszer a boldogálvatáson, But I corresponded with him from the time I was in high school. de középiskolai korom óta levelezésben álltunk. He was the greatest emperor Austria never had. Ő volt a legnagyobb császár, aki még nem volt az osztrákoknak, aki lehetett volna az osztrákoknak. But notice the organizations and the works that he became patron of. De vegyük észre, vagy vegyük figyelembe, hogy milyen munkáknak, minek a patronusa volt. Everything from shooting companies to wine brotherhoods. A bortársaságoktól a lövésztársaságokig. Precisely because these were all living fragments of that Christendom that was, and that, please God, will be again. Mert ezek mind élő maradványai voltak annak a keresztény világnak, ami valaha volt, és adja Isten, hogy újra lesz. I would definitely say that one of the key things to bringing about a decent social order Az egyik kulcs ahhoz, hogy egy félrebeli rendes társadalmi rend legyen, az egyik kulcs ehhez, is first and foremost evangelization, evangelizáció, and very certainly a devotion to the great Emperor King. és bizony egy devóció, szóval egy tisztelet a nagy császár király iránt. And with that, I thank you once more. Ismét nagyon szépen köszönöm. Thanks. Good night. Köszönjük szépen, és jó éjszakát! Jó.